Szia! A következő blogban a kiemelkedő eredményeit feltöltéséről lesz szó. Ha egy picit elgondolkodsz, biztosan eszedbe jut az életedből, a munkádból eredő egy olyan teljesítmény, amire méltán büszke lehetsz. Eddig nem is gondolkodtál azon, hogy ezt megjelenítsd az önéletrajzodban, ugye? Pedig ezek az eredmények magukért beszélnek, és rendszerint átlagfeletti teljesítményt nyújtottál bennük. Ez célszerű leendő munkáltatód számára is közölni. De mit írja kiemelkedő eredményekhez? Például, ha osztályelső voltál, vagy ha a munkahelyeden valamilyen szakmai versenyt nyertél, valamilyen díjban, kitüntetésben részesültél, vagy egy közösség életében kimagasló erőfeszítést tettél. A CVN-MOL rendszerében arra is nyílik lehetőséged, hogy a csúcs teljesítményeidről készült fényképeket vagy videókat hozzáadd a profilodhoz. Ezt a lenti két linkre kattintva teheted meg, a már fent taglalt módon. Fényképek feltöltése a kulcsfontosságú eseményeidről, vagy linkelj be kiemelkedő eredményeim YouTube videót. Ha ezzel megvagy, kattints a tovább gombra, töltsd ki a jogosítványodat, amennyiben rendelkezel vele, majd lépj tovább a hobbi rész kitöltéséhez.